Na, tu máš rohlí, nech ti zeberu. Lafurusko. Pocsim. Várjál, most csak mutatok. Várjuk, na jó van. Gyere, kiskutyú, gyere, ugor le. Gyere. Na gyere. Itt van, de most gyorsan. Ott van, hozz a kiflicskét. Hozz. Várjál. Fogj meg a kiflicskét. Gyere, hozz. Jó. Köszönjük szépen. Pestről. Pestről. Hát én neked... Na jó, hogy pestiek. Ha most a öcsém írt nekem, vagyis a testvére, ha most a testvére, nekem most vagy be. A zsába van alá, mit jelent az zsába? Zsába? Igen. Idegbecsípődés. Amikor az ideg becsípődik, ilyen ízületbe, és amiatt nem tudja mozgatni. Aha, mert azt mondja, nem tud jönni, mert zsábon állván. Most kérdeztem a Volkmaner követségén, a kultúránál. Derékzsába van ilyen, amikor az ischiász lumbago, amikor becsípődik, az a hexenschuss, amikor becsípődik az ideg. Ha nem tudtuk elképzelni feleségemmel, mondjuk pedig, mert azt mondták, hogy Magyarországon. De hogy hiszem, van egy olyan hátteret Magyarországon, és én magyar se tudom. És nem tudom, játszották a szlovák himnuszt, hogy megtalált a rosszát, hallották már, ugye? És egy álljuk vigyázni, ha miért? Hát, hogy himnuszt játszott. Nem tudom. Nem is nem. Aztán mondom, én nem tanultam, mert én itt születtem, nem lesz fejlődő, visszatérjük a felvidékre, hogy visszatérjük Magyarországon, szépen hát akkor kár, hogy nem lehet visszatérjük, hogy olyan határokat megállapítani, új borítatunk. Ez a festetis gróf kastélye volt egy, amikor. Gróf Esztervázi sok mindenben itt mondani, tudjuk, még nem épített a kastélyt. És mondom, hát én nem tanultam, hogy a szlovákul, hogy ne takarulsz a bliszkáról, milyen figyelmetlen zseng az égat általán, villámot szikázni, állj meg szlovák testvér. Múlik a veszély, nép elébred, ez már szemnapok viratnak. Mert valamikor hol van honom, hol van hazám, hol tarunk ezen, Csehszlovákról, szép hazám, aztán jött ezért. És aztán tudja, mi van, hogy énekelétek el a magyar himnus szlovák. Nem tudták. Hát mondom, az Isten áldjon, azt úgyse fogjátok mutatni. De a Budapestről magyar jönnek ide, nekünk van himnuszunk itt, csak nem tudom, hol döglött be. Mert itt a magyar kultúra. A magyar himnusz itt, amit valamikor énekeltük, hogy Kárpátok alján és felvidéken zokognak a fák. De Maros partján sír a vadvilág, sír az erdő, sír a mező. Hát az egész Magyarország egy temető. De rég veri már Isten a magyar. De verje és nincs, csak összenézve. Aki magyar, szeresse egymást, legyen egy szent fogadás, nem soha. Nem lesz a magyar hazán. A rabszolgatár úgy sem tartsonban, mert nem tudják legyőzni a büszke magyar, mert nagyon nincs sérül. Megkérdezték tőle, mit te, mert én rendőr voltam itt. Azon is tudtam ezt a magyar, hogy mit csinálnánk, hogy a magyarok megtanulnák Szlovákiát. Mondom, mit csinálnánk, mondom, hát katonának, nem? Ez egyszerű. Na és mit gondolsz, ha fegyvert adnának nekünk fogonyban egész hasáig? A magyar terület, az én magyar. Hát mi az a magyarra lőn, az úgy, hogy igazi, nem is kötjük ebben a kalappagyosat, mint köszönöm. Nagyon nehéz. Hát, nehéz életünkben. Nehéz. Főleg abban a házban lényekünk annyi ronda tűnt, hogy borzasztott. Mondtam neki, ne szidjátok magyarokat, én nem szidlek benne téged. Hát miért köszönt az én? Hogy mit akarnak itt a magyarok, hogy ez Guhár Béla, meg ezt. Hát, mint akarjuk az autonómiát. Hát, hogy a felvidék visszakadja Magyarországon, mi maradna? Hát, itt mehetnének el a tárpal járni, bár ennek, hogy legyenek. De mindig megér. Mert mi szegyük, hogy Rónót állt, van egy cigán nálunk a házban. Hogy miért mondanak, hogy cigán? Hát, mit mondja? Cigán zené lehet mutatni, hogy mint rómák mondjuk. De mutassátok meg azt a térképet, hogy Róma ország, vagy cigán ország. Nem tudom, honnan jöttek. Igen. Meg is kutyus, meg neki. Jó vagyis, igen. Viszont. Önöknek is. Viszlá. Menjenek el a várba. Fogasztam, hallgatok az a hegyről. Jöjj ide a várba, nem maradsz te árba. Valaki várba vár.
Azt láttuk. Magyar kis, amit mondjuk. Sok egy kicsit, aztán bárki enzi a fényképen, és hallgatni. Sok köszönöm.